No, sziasztok emberek, itt vagyunk az újabb Far Cry Primal gameplaybe. Hát, nem nagyon játszottam gameplayen kívül, sőt, semmit. De nem is baj, hát legalább onnan folytatjuk, ahonnan kezdtük. De ez egyébként nem mindig lesz így. Mert valamikor játszani fogok. Gondolom én. No. Mentsünk meg egy vincsát. No. Oksa. Anyád. Úgy körülbelül annyi volt ez a vincsa. Oho. Átadok állatok lent, jó? Oké. Na. Csináljunk is valamilyen küldit. Főküldit, mellékküldit. Campfire. Most ilyeneket nincs kedvem felfedezni. Nézzük meg ezt a kis valami csodát, hogy mi lehet ez itt. Mit kell teljesítenünk. No. Ha megtámadta. Kapd rá. Kapjuk el. Na, két ugyanolyan tigris fájktól. Hát ez az én tigrisem bátor, de ez mi ez? Nincsen hard foodom, dick. Ó, hát akkor itt ennyi lakkal úgy kéne bánni, hogy úgy nincsenek hard foodja. De jó van, jó. Na hát akkor bírtunk is craftolni egyből. No. Menjünk is a küldetésesdihez. 400 méterre van. Oda is érünk. Fogd meg. Ezeket úgy leöltük, hogy észre se vettek. Jó, etessük meg a kis tigrisünket. Meg ne dögöljön. Magyarán mondva. No. Menjünk is. De még itt vannak emberek, ahogy látom. Szóval. Fogd meg. Fogd meg, Csibész, fogd meg. No. Na mi ezt meg is fogtak. Na ezt az a kis szar se gondolt komolyan, hogy majd a nagy tigris elő berekedni akar. Ó, még ott van egy ellenség. Bár ezt én is lelőttem. Szóval igazából a tigrisünknek nem sok dolga volt. No, de most már tényleg menjünk a küldetés fele, mert még a végén lemaradunk róla. Mi van, Dick? Én azt hogy mondjam, hogy én meg vagyok elégedve az OBS stúdióval. Hát ugye azzal veszek. Nem a Shiba OBS. Fú, ez valami ritka jószág lehet itt. Mert én még ilyet nem nagyon. Valami feketeség. Kapjuk el, bazd meg, ezt most én is meg akarom. Ó, és...
De most meg pont kaptunk. Ó, na mindegy, menjünk és nézzük meg. Mi van itt? Hoppá, hoppá. Hopp, ki is tört el. Ezt csak úgy meg kell szabadítani. Na, azt most már nem rajzel. Már nem adja ki az E betűt, hogy... Bazd meg! Oh my god, hogy lehet ilyen hülyát úgy se el kell lőni ezért. Na, fasza. Buktunk egy falusit, hogy mi a faszt. Na mindegy, nézzük meg. Mi ez itt? Jó, na most már tényleg menjünk a küldetés fele. Most ugye ne... Bug volt, vagy mi a fos volt ez? Ugye nem adtuk ki az E betűt. Mert ugye... E betűvel lehet ő. Hát ezt te se gondoltad komolyan. Kis öcsém. Fasz ki van. Mindegy, hát... Ez tényleg nem direkos. Yeah. Tigrisemtől mindenki megijed bár. Hogy minden jószág. Egyből szaladt. Hát ezt a falusit, ezt... Hát most falusinak nevezem. Biztos nem így kell hívni, de... Ezt buktuk. De erősen. Mert ugye így nem adtuk ki az E betűt, hogy nyomjam meg, mert ugye E betűvel lehet kiszabadítani, vagyis így azzal kötözik ki a kezét. És gondoltam, hogy rálövök egyet, hogy így talán a kötelet kell ellőni, vagy valami ilyesmi. Ez meg ennyi volt, de itt van egy kérdőjeles. Bazd meg! Ez a rész, ez ilyen fajlos, kurva fajlos videó. Jó. Na ugyebár arról a kérdőjelről beszéltem. Oda megyek és megcsináljuk. No. Na. És megtámad. Hát ő gondolta úgy, hogy megtámad. Na mi van, megjöttek. Ennyi vagy, kisöcsé. Ez a spear, ez... Nyilván nagyobbat, mint a nyilvessző. Vagy nagyobbat damage-el. Nem úgy tök jó a grafikája ennek a játéknak, rájöttem. Rájött így... Hát majdnem 4 óra 15 percen van a játékban. Amikor beléptem, ugye ott írja. De mi ezt ennek a résznek vége 4,5 óra benne lesz, ha nem több, attól függ mennyi a rész. Hány perces. Ez ugye ennyi volt. Ide kellett jönni, hát. Nagy cucc, itt meg van valami loot, hogy... Aha, valamit kiadott, csak nem. Jó. Skill. Egy skill pontunk van. Faszra sem megyünk vele, mert van... mi a 6? Ez 6.
nem bírjuk. Test. Food boost. Effekt. Jó, ez minket most nem érdekel. Ja. Map. Na, village. Kinek bírunk fejleszteni. No, ehhez el kell menni. Előjük csak ki. Hol van ez a szerencsés? Ez... Szerintem ez... Itt van egyébként a kezdőhelyen. Azért nem láttam, már egyszer is jártam így. Ó. Szerintem itt van. Mert így bennlakik a barlangba is nem adja ki a jelét. Vagy a fejét. Már egyszer jártam így, hogy nem tudtam merre van. De azért megnézem még egyszer. Biztos. Ez. Тут nincs. Village. Ja, ennek igen, ez ott lakik. Mert már egyszer ennyik vagytok. Jaj. Mi az anyátok van? Egyébként mikor ilyet hallotok, akkor lemútolom a mikrofont és azért halljátok. Vagy azért nem hallotok, mert orrot fújok, vagy valami ilyesmi, azért nem vágok. Most közben beindult a buli. Nem vágok, hanem hát jó, van amikor szoktam, amikor tényleg olyat kell, vagy össze kell vágni, mert leállítom. Mert valami közben jön. És ugye hozzá kell illeszteni a másik videó részletet. De egyébként nem nagyon hívem ez a össze-vissza vágás, meg össze-vissza vágdosás. Meg tudnám vágni mielőtt, még aki valaki írja, vagy nem bírok vágni. Csak ába kizom a szót. Szóval ennyi, hát most nem fogok én. Értitek? Ó, nézd már, megtámad. Aha. Ó, hogy rohadjál. Nehéz. Na, felszedjük azért a lootot. Világítunk itt, mert éjszaka nem jó a sötétbe járkálni, ezt hallottam egy okos embertől. Magamtól. No! Nyomjuk is, nyomjuk is. Na, az már fut is. Pedig ez ugyanolyan, mint a mi házi állatkánk, a kis tigrisecskénk, a kis pulink. Lehet nyomni ilyet. Ez jó, lássátok, ez ilyen speed boost. És ott úgy futok, mint a golyó. Ó, valami köcsög követ, ahogy
Minimappon látom. Ez nem is jó helyre jöttünk. Fuck off, gyerekek, fuck off. Hát itt a otthonunk. Mindegy, legalább felfedeztük ezt a helyet most. Ezen nem múljék a dolog. Na és figyeljetek, lássátok. Itt van és így a fejét, azt pont nem adja ki a... Csak hogy ráközelítek, mint az állat. Na. Mi anyád? Bazd meg! Ja? Jó. Mi a fakkuszt azt írta a village-be? Most ez a burger skin ez? Nem ez. Akkor ez hol van ez a szerencsétlen, de most tényleg. Farkasfej. Én arra emlékeztem, erre a takárra. De itt sincs az. Hol van? Bazd meg. Hát ilyet Európa nem baszott. Ilyet nem. Hát ez... RIP. Az hol lakol a kurva anyját? Mert már egyet upgrade-eltem neki, szóval. Ennek is mutassa. Itt lakna? Itt van a farkasfejű buzi. Azt miért nem mutatod a fejét? Felupgrade-eltem. Banzaj! Smarkakája. Észre. Ó, ezt nem. Ez ilyen beszívós rész. És azzal nem akarom, hogy elmenjen a videó, mert az is szar ezek. És már túlzásba viszik, ugye minden rész volt ilyen, hogy beszív valamit, akkor már is. Ja. Hogy ezekből bírok harapni, azt így felviszik a... Jó, hát igazából... Nem is tudom, mit kéne fejleszteni. Automatika... Ja, hogy oda megyek és automatikusan sörceli. Kilúcsolja. De jó, ez nem rossz amúgy. Akkor erre nyomjuk el ezt egy skillt. Az cső. Na, oda meg... Ide jövünk ehhez a bolondhoz. És csinálunk küldetést. Már így nem haladunk. Ó. Bírunk neki upgrade-elni ház.
Ó, van öreg, ne... Jó, hogy ennek felkezel. Accept. Accept. Na, ó. Legalább amikor a rész elején megöltük véletlen azt a izét. Falusit. Most én mondom, így hívom. Legalább most visszajött. Mi ez? And jump. Krimben jump. Ilyen ugrunk. Hogy lesz? Igen, ezzel fel lehet. Öreg. Ezt azt megcsináltad. Hm. Ez bolond, ez az öreg. Bár már tudjuk. Checkpoint. Nem kaptunk semmi újat, csak mission. Csak megnyitottunk egy missiont. Na, mit bírunk? Craftolni, hey. Trap. Jó, hát. Lecraftoltuk. Ezt is bírunk. Jó. Várj. Ez mi a lókuk? Ó. Most már nincs trap. Jó, hogy itt ezt a húst bírjuk váltogatni, de egyébként minket nem érdekel ilyen. Bazdmeg, ezt azt hittem nem döglik. Hát mindegy. Mondjuk azt, hogy megért. Ezekből is többet bírunk craftolni, amit egyébként el kell. Nem is használok így eldobni, de akkor fogok, hogy így bírjuk craftolni őket. Tapír. Nekünk ilyen bodyguard, de nem tudom mit jelent. Na itt van, ilyet kéne vadásznunk, mert ez tőlünk nagyon messze van. Ilyet kéne vadásznunk, vagy 4-et, mert azt hiszem egy valamit így bírunk feloldani. Ennek mamut kéne. Hát ezt könnyű beszerezni, ezt a virágot. De valamelyiknek csak... Igen. Hát Alderwood. Hát nem. Végül is nem csak annyi. Hiányzik. Hát na mindegy, gyerekek. Azt hittem, hogy csak egy ilyen badge skin hiányzik, és akkor meg is vagyunk, hogy még gyors leöljük a cső. Na de nem ennyi, de szóval a résznek a végéhez értünk.
Szóval szevasztok, ne felejtsétek el lájkolni a videót, ha tetszett, vagy feliratkozni éppenséggel. Na szóval ennyi. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok. Majd nem soká jön a folytatás. Vagy innen folytassuk, vagy nem. A farci primalt. Na, szevasztok.